Sziasztok! Indulunk Szlovákiára, Salgótarjánból. Köszönjél babám, mint sofőr. Hello! Ő a sofőr, én csak pihengetek. Innen indulunk Salgótarjánból. Majd mutatjuk a tájat, az utat. Meg mindent, jövünk vissza. Salgótarján acélgyári út. Füleki úton van ez a Malom Café, nagyon finom hamburger van. Ide érdemes megállnotok. A Füleki út, úgy hívják. Itt lesz jobb oldalt a Tavasz cukrászda. Nem tudom, látszik-e belőle valami. Ez a napfény, vagy mi ezek a napernyős izé. Nagyon finom. Itt a kórház. Jó rész ez itt. Aztán. Hát kijön nekem a mentő. Szép zöld, sok zöld van itt. Szeretünk itt lenni. Csináld már meg ezt a rádiót.